Sziasztok! Én Bánhalmi Kata vagyok, és köszöntelek titeket az Itt vagyok legújabb epizódjában. A közösségi médiában sima, pórusmentes arcokat látunk, miközben a valóságban a bőrünk tele van foltokkal, pattanásokkal, elváltozásokkal és ráncokkal, és ez teljesen természetes. Mégis úgy tűnik, mintha minden apró bőrjelenséget azonnal kezelni, korrigálni vagy eltüntetni kellene. Ebben az epizódban végigmegyünk a bőrünk történetén. Megnézzük, mi történik vele gyerekkorban, kamaszkorban, a 20-as és a 30-as éveinkben, majd a hormonális változások idején. Beszélünk aknéról, retinolról, botoxról, túlkezelésekről, és arról a végeláthatatlan bőrkontentről, ami a közösségi médiából árad ránk. Vendégeim dr. Hegedűs Bea, esztétikai orvos, és Kovalcsik Ildikó, Lilu. Tartsatok velünk! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. A Rosszman minden életterületeden ott van veled, hogy támogasson a mindennapokban és a fontos pillanatokban is. A podcast beszélgetést a Rosszman támogatta. Sziasztok! Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat, Bea. Köszönöm, hogy itt lehetek. És nagyon örülök, hogy itt vagy velünk, Lilu. Én is köszönöm. A bőrünk a mai témánk, amiből azt hiszem, hogy itt tudnánk ülni holnap estig, hogyha úgy minden részletét körbe szeretnénk járni. Ennek a beszélgetésnek azt tűztük ki célul, hogy a tudatos bőrápolással fogunk foglalkozni, és végigmegyünk gyakorlatilag a különböző korszakokon, amiken a bőrünk is átmegy. Az indító kérdésem az, hogy mi a különbség tökéletes bőr és egészséges bőr között? Hát az a baj, hogy bőrről beszélni úgy, hogy a Bea itt ül mellettem, ez így viszonylag ilyen zavarba ejtő, hogy én miért nem csak átülök oda melléd és hallgatom. Nyilván mások a szempontjaink. Ugye ő abszolút szakértő, tehát a Bea bőrben nekem az abszolút orákulumom, azt én mondtam korábban is. Nyilván az én szempontjaim azok egyrészt, mint aki átéli, hogy mi van a bőrével, másrészt pedig ugye én inkább ilyen termék szempontból közelítem meg, én termékeket fejlesztek, árulok, én ilyen értelemben nézek a bőrre. Ugye nekem mindenre, amit a Bea tud, arra szükségem van háttérnek. Szóval, hogy a tökéletes bőr, szerintem tökéletes bőr nincsen egészséges bőr nélkül, az egészséges bőr meg nem feltétlenül tökéletes, tehát igazából szerintem így ennyi, amit az én részemről, de Bea. Én meg azt gondolom, hogy nincs tökéletes bőr. Tehát ez a fogalom, ez korábban ugye elfogadtuk azt, hogy retusáljuk a bőrt, és mivel minden fotón a social médiában is ez van, hogy nincsenek pórusok, teljesen egységes, nincs pigmentfolt, nincs semmilyen hiba egy bőrön, és ezt így prezentáljuk, ezért lassan szépen átment a tudatba, hogy ez a tökéletes bőr, de ez nem a valóság. Tehát a bőrünk ugye az egyik legnagyobb szervünk, és mint ilyen vannak benne hibák, amiket el lehet kerülni, meg lehet előzni, de nem mindent tudunk megelőzni, tehát bizonyos genetikai adottságaink vannak, ami akár a bőrnek a szerkezetére vonatkozik, akár arra, hogy milyen tágak lehetnek a pórusaink, amiért tudunk tenni egy tudatosabb bőrápolással, és ezzel tulajdonképpen tudjuk az egészséges irányba tolni a bőrképünket, de azért azt el kell fogadni, hogy ennek van egy határa, és az, hogyha természetesség keretein akarunk, vagy ezen belül szeretnénk mozogni, akkor azért ezt be kell vésnünk a tudatunkba, hogy a social médiában megjelenő képek nem egyenlőek a valósággal. Igen, ugye hát azt szokták mondani, hogy az újszülöttek bőre az, ami tökéletes, mert hogy még nem érte semmilyen hatás, de hogy ez sem igaz, tehát hogy még ez sincs így, és azért mostanában egyre több olyan oldal van, ahol például a sztároknak a retusált képe mellé, még hogyha az egy eseményen készült fotó, akkor is odarakják az igazit, és mindenkinek vannak pórusai, mindenkinek kifénylik, kizsírosodik a bőre, mindenkinek vannak apró ráncai, vagy elváltozásai, tehát hogy ez tényleg nincsen, csak annyira ahhoz szokott szerintem a szemünk az elmúlt években, hogy mindenki használ valamilyen applikációt, filtert, vagy valahogy így korrigálja a hibákat, hogy
elkezdtünk hozzászokni ilyen tökéletes arcokhoz, tökéletes bőrökhöz. Régen, amikor még csak rendes fotók voltak, akkor ez nem volt elvárásunk, és akkor máshogy is tudott tetszeni egyébként egy ilyen tök hibás, de szép, nem tökéletes, de a tökéletlenségében szexi, vagy vonzó arc, vagy test. És hogy egyszerűen szerintem az elvárásainkat iszonyatosan eltorzította. Így van. Körülbelül 20 éve retusálunk gyakorlatilag folyamatosan, de ez ma már egy alapelvárás lett, és tényleg már nehéz is magunkat úgy viszont látni természetes valunkban, mert annyira alap az, hogy minden retusált, és párhuzamosan tényleg zajlik ez, hogy ömlik a social médiából a retinol, a botox, a különböző bőrápolási tippek és tanácsok. Ma több probléma van a bőrünkkel, mint korábban, vagy egyszerűen csak többet foglalkozunk vele? Én azt gondolom, hogy sokkal több probléma van, hiszen minden változik körülöttünk. Tehát az egy dolog, hogy genetikailag mi mit hozunk, mire van kódolva a bőrünk. Ezen kívül rengeteg környezeti hatás van. Tehát a stressz, a környezetnek a szennyezettsége, az élelmiszerek, amiket elfogyasztunk, tehát hogy azért erre is fel kell hívni a figyelmet, hogy nem mindegy az, hogy táplálkozunk, mert ezt a bőrünk meg fogja mutatni, hogy mi hogy táplálkozunk. Rengeteg hormonális probléma van. Tehát ezek mind-mind meglátszódnak a bőrünkön, és ez detektálja a bőrünk. Tehát alapvetően én azt gondolom, hogy ez a fő változás. És ez egy egészségkérdés, vagy mondjuk találkozol olyan jelenséggel, hogy ez egy ilyen teljesítmény kérdésé is vált, hogy egészen egyszerűen mindenben meg akarunk felelni a kor elvárásainak, tökéletesen akarunk kinézni, és hogy ebbe is benne van a kényszer, hogy én nem engedhetem meg magamnak azt, hogy ne makulátlan legyek. Ez szerintem egy társadalmi elvárás is lett. Tehát, hogy én azt tapasztalom, hogy egyre jobban küzdünk azért, hogy megtaláljuk a fiatalság szérumát. Miközben nem ez lenne a cél. A cél szerintem az lenne, hogy mindenki az adott korában a legjobbat hozza ki magából. Tehát ne akarjunk versenyezni a 20 évesekkel, mert ez nem fog menni. De ugyanakkor van egy társadalmi kényszer abban, hogy abban az esetben, hogyha egy nőről, például én ezt pont a küldetésem során, hogy a premenopauza, menopauzáról beszéljek, tapasztalom, hogy nagyon kevesen vállalják ezt fel, hiszen abban az esetben én kimondom, hogy én premenopauzában vagyok, vagy én, ne adja jó Isten, menopauzás vagyok, és ezt így fölmerem vállalni, akkor egyenlőségjelet vontam azzal, hogy én megöregedtem. És ugyanakkor tudjuk azt, hogy ez egy természetes folyamat, de mégsem akarjuk elfogadni, mert a társadalmi nyomás az, hogy maradjunk fiatalok, fittek, a legjobbak, a legszebbek, és tulajdonképpen ez alá a nyomás alá helyezzük saját magunkat, és elkezdünk versenyezni a korunkkal. Az előző adásunkban Sipos Andrea, a szülésznőgyógyász, és Ocella Péter pszichiáterrel 1,5 órában a menopauzáról és a perimenopauzáról beszélgettünk, és hát azért azt állapítottuk meg így kiinduló pontnak, hogy nőként ma az életednek gyakorlatilag több mint a felét perimenopauzába és menopauzába töltött, tehát ez az ítélet, ez onnantól kezdve az életed hosszabbig fele még, úgyhogy ezt valami jó minőségben szeretnénk eltölteni, és mindenképp ki is fogunk térni erre a korosztályra, viszont visszakanyarodva, és akkor Lilu, te ugye termékekkel foglalkozol, mit látsz, hogy mi a legnagyobb tévhit ma a bőrápolással kapcsolatban az emberekben? Hát egyrészt pont azért, amit te is mondtál, hogy nagyon sok felületen ömlik az információ. Az információnak, ahogy a nagyszámok törvénye alapján mindennek egy része hülyeség, és szerintem hiteles helyeket találni pont ezért a nagy zaj miatt egyre nehezebb. Mindenki szakértő lett, mindenki skinfluencer, mindenki elmondja, hogy mit, hogy kellene csinálni, úgyhogy mi azért például, amikor terméket fejlesztünk, akkor ez nem így zajlik. Vagy amikor mondjuk belistázunk valamit, ez nem így zajlik, hogy akkor de jó, a retinol az most megy, mert mondta az egyik skinfluencer, tehát ezek nem így vannak. Az tűnt el szerintem, hogy bárki, hogyha a bőréről van szó, amit a Bea is mondott, hogy a legnagyobb szervünk, elmenjen egy szakértőhöz. Tehát szerintem ahhoz, hogy az ember egyáltalán tudja, hogy neki mit kell venni, legalább egyszer egy bőrgyógyásszal beszélni kell. Mert az, hogy valaki otthon megállapítja, hogy neki van-e rozaceája, vagy vízhiányos, vagy száraz a bőre, vagy nem tudom, szerintem ez egyszerűen nincsen. Ez nem véletlenül
tanulják az egyetemen hosszú éveken keresztül az orvosok azt, hogy hogyan épül fel a bőr, hogy melyik hatóanyag hogyan hat rá, hogy milyen bőrproblémák vannak, milyen bőrbetegségek vannak, hogy mit kell vele csinálni. Tehát én azt gondolom, hogy mielőtt itt ész nélkül mindenki minden hülyességet, aminek szép a flakonja, meg valami menő csaj mondta, vagy mondjuk valami világhírű sztár odarakta az arcát mellé, előtte ahhoz, hogy a saját bőrünkkel tisztában legyünk, el kell menni egy szakemberrel beszélni, és akkor ő el fogja mondani, hogy neked nagyjából milyen a bőröd, mi az, amit javasol, és utána már ez egy ilyen mederben szerintem el tud működni, mert onnan már az információkat így az ember megtalálja. De hogy a főcsapást azt ne valaki az Instagramról mondja meg, hanem valaki olyan mondja meg, aki tényleg ismeri a bőrt. Hallgattalak korábbi adásban, és ott megfogalmaztad azt, hogy a tudatos bőrápolásnak az is része, hogy nem kell feltétlenül rengeteget költeni a bőrünkre, hanem egy rutin összerakható úgy is, hogy az tudatos legyen anyagi szempontból is, mert szerintem itt is elvérzünk egy páran, hogy megállunk egy Ez egy nagyon nagy előtt. forradalom egyébként a bőrápolásban szerintem. Ez a legnagyobb forradalom a termékek megközelítésében. Mert hogy régen az volt még 15-20 éve, még mi is, meg anyukám a nagy aranytégelyes, legalább 3 világsztár ajánlásával, tényleg ilyen szinte, tudod, ezek a papírnehezék, ilyen tégelyek, igen. Ami régen ez volt, az most már az incilista. Tehát, hogy most már az, hogy tudom, hogy mi van a bőrömmel, nagyjából tudom, milyen hatóanyag kell rá, és az, hogy az miben van benne, vagy egyébként nyilván persze normális keretek között gondolom, de hogy egy fehér tégelyben, vagy egy üveg tégelyben, amin csak rajta van, hogy ebből most 0,5% van, és az egy tiszta, jó hatóanyag, és egyébként 4500 forintért, vagy 5000ért, vagy 10.000ért meg lehet venni, szerintem ez a forradalomnak a lényeg, ami a bőrápolásban történt, vagy a termékekben történt, hogy nem az van, hogy ilyen séri cuccokat megveszünk, amik ilyen illatosak, meg tényleg... Szagos, igen. Igen, meg mondta a Cindy Crawford, hogy egyébként pont attól néz így ki, már nem tudom mióta, hanem hogy ebben történt egy változás, ami a tudatosság. Csak szerintem a tudatosságnak az alapköve, mert erre ez épül rá, de a tudatosságnak az alapköve az, hogy magamat ismerem, a bőrömet ismerem, és tudom, hogy mi van vele, ami szerintem nem igazán egy tükör előtti öndiagnózis. Az előző adások között az utolsó előttibe itt volt nálam Szász Máté, akinek most egy neurobiológus, és most jött ki a Legkedvesebb mérgeink című könyve, ami gyakorlatilag arról szól, hogy a toxicitás az milyen szinten tud a bőrünkön keresztül is hormonális változásokat, és később komolyabb egészségügyi problémákat is okozni. Nektek mi a véleményetek arról, hogy a tudatosságnak milyen szinten része az, hogy a toxinokra elkezdjünk odafigyelni, hogy milyen termékeket használunk, és abban milyen összetevők vannak. Szerintem erről beszélni, de én ezt a túlzott riogatást sem nagyon szeretem. Én azért ebbe a nagy mentes őrületbe se szívesen szállok bele, tehát a clean beauty, meg a super clean beauty, meg az anti-hipoallergén, super non-allergén, tehát itt azért azt tudni kell, hogy olyan, hogy hipoallergén egyébként, tehát hogy ezek nem egy ilyen konkrét valamik. És lehet, hogy nem tudom milyen földön szedték milyen zsája csiganyállal átitatott kutyafülét, az lehet sokkal inkább káros, mert mit tudom egyébként milyen vegyszerek vannak rajta, vagy egyáltalán mi történt, mint egyébként egy nagyon-nagyon klassz, tiszta laborban összeállított, nem tudom, urea, vagy retinol, vagy mit tudom én, niacinamid, az egy tiszta cucc, az, ami szóval azért én ezzel nagyon óvatos lennék, de ez Én azt gondolom, hogy azért az alap kozmetikai alapanyagok azért elég komolyan vannak kutatva. Tehát nem véletlenül vannak kutatva. Azért, hogy ismerjük a hatásaikat, az esetleges mellékhatásaikat. Azért azt is szeretném kihangsúlyozni, hogy mindenre előfordulhat az, hogy valakinek olyan hiperszenzibilis a bőre, hogy nem bírja. A leghipoallergénebb dolognál is ez előfordulhat, és ezzel nagyon sok esetben küzdünk is, mert nem azt a válaszreakciót adja a bőr, amire mondjuk várnánk. Tehát én azt gondolom, hogy a forradalmiságot pontosan az, hogy az jelenteni, hogy tiszta hatóanyagokkal dolgozunk, megfelelő hatóanyagokkal dolgozunk, és szerintem az új irányvonal az, hogy
teljesen egyénre szabjuk. Tehát, hogy nem lehet uniformizálni. Meg lehet az alapköveket határozni, hogy mi az, ami egy adott típusú bőrnél jó, de ez nagyon sok minden belejön, tehát belejöhet akár a hormonváltozás is. Tehát ezt is tudomásul kell venni, hogy ami nekem, mert nagyon sok esetben hangzik el a páciensektől, hogy én ezt már 10 éve használom, és eddig jó volt, és most már nem. Nem, mert változik a szervezetünk, változik a bőrstruktúránk, változik a bőrnek akár a hormonszintjei is, tehát a bőrünkre az ösztrogén ugyanúgy hat, mint a szervezetünkben bármi máshol, hiszen 300 ösztrogén receptorunk van, tehát ha leesik az ösztrogén szintünk, a bőrünk struktúrája is, ha tetszik, ha nem, meg fog változni az aging folyamatoknál, és ehhez kell igazából a rutin bőrápolást beállítani, tehát rendszeresen, és ha nem is orvoshoz, ahogy Lilu mondta, de nagyon komoly bőrterapeuták vannak, akkor hozzájuk kell ilyen esetben fordulni, hogyha én úgy érzem, hogy valami már nem működik nálam, és ott egy bőrdiagnosztikával meg lehet azt állapítani, hogy mit kell változtatni ezen protokollon. Igen, csak ne az Instagramról, meg ne a Ez így van, TikTokról. ez így van, igen. A korábban említett könyvisztenem nem azt mondja, hogy ne használjunk ilyen termékeket. Oké, nem, én csak azt mondom, hogy általában ebben a kozmetikai iparágban itt azért ez a riogatás, igen, az azért a nagyon része. riogatásra teljes márkák épülnek. Tehát mi nincs benne, az tud olyan erős állítás lenni, mint a mi van benne, és nekem ezzel azért vannak bajaim, én csak ezt mondom. Persze vannak mérgező dolgok, hát ez nem mutatja senki. A tudatosságnak azt, hogy minimalizálni a termékeket, meg azt, hogy a jót és a bevizsgált jó alapanyagokból, amit elmondott a Bea, ez szerintem egy tök jó irány elv már. Ha rákezdünk kanyarodni itt a korosztályokra, mert ugye nagyon sok dolgunk van a mai beszélgetésben. A 25-35-ös korosztály az első, akikről beszélgetnénk. Mikor kezdődik el a kollagénnek a csökkenése a bőrünkben? Hát pontosan ebben a korosztályban kezdődik el a kollagénnek a csökkenése, és én még azért egy picit úgy kanyarodnék vissza, nem akarom megváltoztatni itt a struktúrát, hogy azért nagyon fontos a bőrápolás, legalábbis szerintem. Nem a 10-12 lépcsős rutinoknál van a megoldás. Tehát, hogy azért a világ elment ebbe az irányba, hál' Istennek most egy kicsit normalizálódik, és visszatérünk arra, hogy azt gondolom, a tudatosság ott kezdődik, hogyha az alap megvan. Az alap az azt jelenti, hogy nyilván korosztályosan a tisztítás az mindenkinek nagyon fontos, hogy megfelelően le tudjuk tisztítani a bőrünket. A hidratálás, ez minden korosztálynál azt gondolom, hogy nagyon fontos. Későbbiekben nyilván a barrier visszaépítés is nagyon fontos lesz, tehát nem csak a hidratálás, és a fényvédelem, az viszont azt gondolom, hogy minden korosztálynál, hiszen az alfa és az omegája annak, hogy a környezeti hatás hogyan tud detektálni, és hogyan tudja roncsolni a bőr, az elsődlegesen a fény. Tehát az, hogy mindenki használjon fényvédőt minden körülmények között, mert még mindig ott tartunk, hogy azt mondjuk, de hát én egy stúdióban ülök egész nap. A stúdióban ugyanúgy fénykárosodott lehet egy bőr a lámpáktól, a monitortól, bármitől. Tehát ez egy alap. A barrier szót szerintem szuper, hogyha tisztázzuk, mert ezt nem biztos, hogy mindenkinek megvan. Hogy ez védőrétege a bőrnek. És akkor ennek a visszaépítése? Ennek a visszaépítése fontos lesz. Későbbiekben még inkább, hiszen amikor az ösztrogén megint csak ide tudok visszakanyarodni, elkezd csökkenni, akkor ez a barrier sérül. Tehát sokkal irritatívabb, szárazabb lesz a bőr. Tehát változtatni kell a protokollon, de a fő alapbázisok azért nagyon fontosak, és nagyon szeretném kihangsúlyozni, amiről nagyon sokszor nem beszélünk, mi nagyon sokat beszélünk róla a Liluval, a test. Tehát a bőrünk az nem az arcunk, a testünk, a testápolás. Ez egy nagyon lényeges dolog, hogy mivel fürdök. Igen, hogy eddig, azt hiszi, hogy eddig van bőre. A nyakunkig van bőrünk, és nyaktól lefelé nincs bőrünk. És csak akkor veszük észre. Igen, akkor veszük észre, hogy van bőrünk, hogy miért ráncosodik a térdem fölött a bőröm, miért húzódik, és miért így néz ki a kezem? Hát azért, mert ott is van bőr. Tehát, hogy egy egész testes szervről beszélünk, tehát az ápolás az nem csak az arcunknál kezdődik. A 25-ös, 35-ösöknél ez mivel kell, hogy kiegészüljön ez az alap, amit Hát ez, amit mondott a Bea, ez a szent háromság, tehát ez a tisztítás, hidratálás, fényvédelem, ez ami
Nyilván itt az igények változnak, az, hogyha az embernek a bőrével van valami probléma, hogyha ezért fontos az önismeret, meg ezért fontos a bőrismeret. Hogyha tudom, hogy nekem extra érzékeny a bőröm, akkor nyilván olyan hatóanyagot keresek, ami segít megtartani a nedvességet, vagy visszapótolni. Hogyha nekem elkezdődött a kollagénvesztés, akkor nyilván egy olyan hatóanyagot keresek, mondjuk a retinolt, vagy valamelyik retinoidot, amelyik segíti a kollagén termelést. Hogyha ugyanez a problémám, akkor lehet, hogy még egy C-vitamin szérumot teszek a fényvédő alá, amikor reggel elindulok, hogyha mondjuk ez is fontos. De ez a saját bőrigényem, tehát nincs olyan, hogy 25-35-ben, hanem az én bőröm, ez olyan, mint a ruhatáram, hogy van egy csomó minden, ami az én lehetőségem, de hogyha mondjuk nekem szorít, vagy kényelmetlen, vagy nem az kell, vagy nem akarok miniszoknyát hordani, ugyanez a hatóanyagokkal, hogyha tudom, hogy a bőrömnek mire van szüksége, mondjuk rozaceás, akkor tudom, hogy mondjuk keresek egy jó azelainsavat, keresek egy jó azid szérumot, és akkor azt használom, de ez nem korosztályos dolog. Azt mondjuk egy szérum bejöhet már. Egy 18 évesnek tényleg bőven elég, hogyha este rendesen lemossa, hidratál és felrakja a fényvédőt. De neki is lehet ugyanolyan bőr problémája, amire valamilyen hatóanyag szükséglete van. Tehát, hogy ez szerintem ilyen nem korosztályos, hanem bőr, hanem egyéni. Igen, annyi, hogy nyilván vannak bizonyos bőrbetegségek, amelyek jobban megjelenhetnek. Ez nem jelenti azt, hogy a többi korosztályban nem. Tehát például ilyen az akné, ami inkább a fiatalabb korosztályra jellemző, amikor egy hormonális váltás van, ugye itt az androgén típusú hormonok miatt alakul ez ki elsősorban, de hozzáteszem, hogy később is, ugye, amikor megint csak a premenopauza, menopauza vonala van. Igen. Nem, csak hogy... az mindenhogy rohadt jó, mert a végére akkor mindig van egy ilyen keret, hogy, és akkor ismételten megjelenhet ez az aknés bőrtípus. Tehát, hogy alapvetően vannak bizonyos problémák, ugyanúgy a rozácea, amiről beszéltünk, hogy megjelenhet fiatalabb korosztályban is, nyilván, lehet, hogy enyhébb formában, és utána megint csak a későbbi korosztályoknál ez sokkal intenzívebbé válhat, hiszen ott már maga a bőrnek a struktúrája, és ahogy elvékonyodik, ahogy problémásabb válik, jobban megmutatja az alapproblémákat. A retinolt behoztad, Lilu, és hogy a social posztok alapján olyan, mintha ez tényleg mint a levegő, nagyjából olyanná válna. Ez tényleg így van? Tehát tényleg mindenkinek eszetlenül retinolt kell? De ezt senki nem mondja. Vagy aki ezt mondja, azt le kell tiltani, kövess ki és tilts le. A retinoidokról pusztán csak azért esik ilyen sok szó. Egyrészt, amiről Bea már korábban beszélt, hogy azért van egy ilyen fiatalságkultusz, de még csak ennek sem kell feltétlenül. Valójában a retinoidok azok a hatóanyagok, amik bizonyítottan termelik a kollagént, és az, ami egy bizonyítottan jó anti-aging hatóanyag, amivel egyébként semmi baj nincsen, tehát hogy szerintem anti-aging hatóanyagot használni, ez nem egy ilyen extra dolog. Én is használok, sőt, egyébként mondjuk a retinoidok még egy csomó minden másra is jó, mert hogyha problémás bőrről van szó, akkor ott is az is egy nagyon klassz hatóanyag, csak egyébként tudja ezt is, tehát mondjuk fokozza a kollagén termelést. Szerintem ez egy nagyon-nagyon klassz, bizonyított, kutatott hatóanyag, ami, hogyha jól van formulázva, és hogyha megbízható cégtől veszed, és egyébként tudod, hogy neked mondjuk milyen erősségű kell, tudod azt, hogy kell bevezetni, megnézed azt, hogy nem vagy rá érzékeny, nem ész nélkül a legmagasabb hatóanyagformulát kezded el használni, akkor ez egy nagyon klassz dolog. Itt is csak ez, hogy tudd, hogy mire, tudd, hogy, és tudd, hogy mikor, de ez nem ilyen valami ördögtől van, mert már kezd így mindenki átesni a ló túloldalára, ez egy klassz dolog. Alapvetően igen, én azt gondolom, mindenre jellemző az életben ez a túlzás. Tehát így nem tudunk a lovon ülni, hanem hol a fején, hol a popóján ülünk, de valahogy a középtáj soha nem működik. Az egyik legjobban kutatott hatóanyag valóban. Tehát azt gondolom, hogy egy tudományosan megalapozott hatóanyagról van szó, ami abszolút
pozitív hatású, tehát ha normál keretek között alkalmazzuk. És mint minden, ebben is van túlzás. Tehát, hogy abban az esetben, hogyha túl alkalmazzuk, akkor nyilván sokkal irritatívabbá is tehetjük a bőrünket. De ehhez kell az úgymond, amiről beszélünk az elejétől fogva, a tudatosság. És az, hogy figyeljük a bőrünknek a visszajelzéseit. Tehát, hogy amikor látom már azt, hogy nagyon száraz, nagyon viszket, nagyon irritatív, nagyon ki van pirosodva, akkor nem rakom rá meg még inkább, nem emelem a hatóanyag tartalmat, hanem akkor megállok. Tehát, hogy ez az egész arról szól, hogy én mennyire figyelem a saját szervezetemnek a visszajelzéseit, de ez mindenre igaz, ez nem csak a bőrünkre, ez az egész működésünkre. A botox is egyre fiatalabb korban a részét képezi a rutinnak. Mikortól beszélünk prevencióról? Tehát mikortól van az, hogy adott esetben ti is ajánlanátok, hogy valaki ezt vizsgálja felül? Ez is egyéni. Tehát hogy ez is az, hogy én mit szeretnék látni a tükörbe. Tehát nincs ilyen, hogy 25-től gyere, mert szerintem meg nyilván ez genetika is. Tehát erről a Bea tud sokat. Ez a szegény botox is olyan mostohaként van, tényleg ilyen, mint hogyha a sátánnak valami gyermeke lenne, amikor azért erről közel nincsen szó. Szóval. A botulinum toxinról azért azt kell tudni, és ez egy nagyon nagy képzavar, talán most már egy kicsit rendeződik, tehát alapvetően az orvoslásban kezdték el alkalmazni, és ez nem a szépészet volt. Egy hasonló sztoriban van egyébként, mint egy gyógyszer, ami potenciálnövelő, hogy azt sem erre találták ki, mégis itt lett nagyon híres, őt sem erre találták ki. Tehát az orvosi alkalmazása az a szemizomgörcsnek az oldására volt, akkor agyvérzés után is plasztikus állapotokra, fogcsikorgatás, egyébként inkontinenciára is alkalmazzák. Tehát nagyon sok területe van, ami az orvosi oldal. Csak közben rájöttek, amikor ezt alkalmazták, hogy ennek van egy nagyon pozitív hatás, és igazából ebbe lett populáris, de ez az egész, amire elkezdtem mondani, az, hogy gyógyszernek van kvázi minősítve, és mint ilyen, nagyon komoly kutatási anyaga van, nagyon komoly engedélyeztetési eljárása van. Tehát sokkal komolyabb bázis van mögötte, mint akár egy hialuronsav mögött is, és ezt tévesztik össze az emberek, hogy nem botoxot, nem, mert az idegméreg. Nem, tehát nem, eleve nem mérgezi az idegeket, hanem egy jelátvitelnek a blokkolását végzi tulajdonképpen, és ezáltal egy izomrelaxáció történik. Visszatérve a kérdésedre, ez valóban genetikus, mert van olyan fiatal páciensem, aki öröklötten egy nagyon intenzív, például mérgeslánc vagy glabella területtel rendelkezik, amiből tudjuk vagy azzal rendelkezik, mert általában egyébként az édesapáktól hozzuk ezt a vonalat. Tudjuk azt, hogy ez a későbbiekben még rosszabb, mert még inkább ráfeszül, egyébként ez nagyon sokszor fejfájást is okozhat, sőt azoknál, akiknél mondjuk a látás egy kicsit rosszabb, vagy egy világosabb szeme van, fényérzékenyebb, sokkal intenzívebben. Ebben az esetben én azt gondolom, hogy egy fiatalabb páciensnél alkalmazni nem ördögtől való. A megelőzés szint az szerintem ott kezdődik, én azt szoktam mondani, hogy amikor laza állapotban, tehát amikor nem mimikázom, és már látom magát a ráncokat egy ilyen statikus állapotban is, akkor célszerű, ha preventíve szeretném alkalmazni, elkezdeni. Bocsánat, csak itt szerintem egy fontos dolog van, vagy ami a legfontosabb, hogy pont amit Abel mond, hogy itt ez egy gyógyászati hatóanyag, vagy egy igen, hát gyógyszerminősítés. Hogy az, hogy most már a sarki kozmetikus is beadja, itt szerintem ez az aláhúzandó. Pont ezt akartam behozni, hogy... Tehát botoxra menni szerintem oké, hogyha valakit zavarnak a ráncai. Én nagyon utálom a mérges ráncomat, tényleg, mert egyszerűen csúnyának látom, meg nem akarok mérges lenni, szeretek ilyen szerint kedves lenni, így is meglehetősen ilyen rideg vagyok, hideg, vagy nem tudom, néha azt mondják, hogy ilyen kemény. Nekem ez jó. Soha nem mennék el, de soha nem mennék el valakihez, aki kuponozik, vagy aki azt mondja, hogy ez most így tök jó lesz, hogy meg majd én megcsinálom neked a garázsba, meg a csomagtartóba, meg a hátsó ülésen, és pontosan egyrészt azért, mert azon túl, hogy itt mégiscsak egy tűvel történik ez a dolog, de az például, hogy mennyit, hogy mi az, ami a jó ízlés határa,
hogy mi az, amitől még mozog, még az én arcom. Ahhoz kell egy szakember, aki egyrészt tudja orvosilag, hogy mi történik, másrészt van egy esztétikai érzéke. Tehát például a Beához bárki elmegy, én ismerem a Beát tényleg nagyon régóta, és nekem a botoxomat ő csinálja. Olyan nincs, hogy én elmennék, és azt nem figyelj, innentől eddig semmilyen ráncom legyen, mint egy lobogó kifezített pányva, úgy szeretnék kinézni, de egy szép vitorla, és akkor mondaná nekem, hogy szóval, hogy ez egy esztétikai dolog, és szerintem olyanra kell bíznunk az arcunkat, és olyanra kell bízni egy ilyen beavatkozást, akiben tényleg megbízunk, és aki néha mond nemet. Szerintem ez iszonyú fontos, mert aki mindent megcsinál, nagyon sok lánynál, nagyon sok nőnél lehet látni már akkora a szája, mint a mikrofon, már egyre nagyobb, és senki nem mondta nekik azt, hogy figyelj, már nem szép, mert te már nem látod magad kívülről, én látlak. De nincs ebben az is benne, hogy ahogy elkezdesz ilyen kezeléseket csinálni magadon, elkezded máshogy látni, tehát egy más lesz az érzékelésed arról, hogy mi a valóság, és hogy... De benne van, csak itt van a szakembernek a felelőssége. Tehát, hogy nagyon sok esetben nem tetszik a pácienseknek, és nyilván lehet, hogy elmegy, de ezt a kockázatot vállalni kell. Tehát én azt gondolom, a szakmai hitelesség ott van, hogy addig megyünk el egy arcnál, amit saját magunk is tudunk vállalni. Tehát amit azt mondok, hogy ha nekem ilyen arcom lenne, azzal én odaállnék a külvilág elé. Tehát, hogy itt van az, nekünk orvosoknak kell meghúzni a határt, hiszen valahol az, hogy elszabadult a pokol, és uniformizálunk, és megváltoztatunk, ez rajtunk is múlik, hiszen a végső megoldás, vagy hát a végső állapot, amikor eljön egy páciens, mégiscsak mi szúrjuk be azt az arcot. Tehát, és még egy picit arra fűznék vissza itt a botulinumtoxinnál, ezen túl, amit elmondott a Liru, hogy hivatalosan nem orvos nem is juthat hozzá. Tehát ott felmerül egy olyan kérdés, hogy honnan van az a toxin, hiszen ez egy patikából érkezik orvosi pecsétszám alapján. A bőrregeneráló kezelések közül mi az, amit ennek a korosztálynak ajánlanál? Ez most melyik korosztály? Ez most még ugyanott vagyunk a 25-35-nél, aztán mindjárt elhagyjuk, megígérem, de hogy azért nagyon, mert sokan hallgatnak minket ebből a korosztályból, tehát ha bárki azon gondolkozik, hogy szeretne egy kicsivel többet tenni a bőrére, akkor mi az, amit itt ajánlanátok? Szerintem egy jó rutin otthonra, kiegészítve azokkal a boost kezelésekkel, amikről majd mindjárt gondolom beszélni fog, amik kifejezetten a bőrnek a regenerációját biztosítják. Az, hogy este, amikor hazamegy, tényleg jól mossa le, szépen mossa le a bőrét, olyan termékkel, ami valóban tisztít, meg ne szappannal álljon neki, ami kiszárítja, szépen mossa le a sminket, szépen mossa le a fényvédőt. Én nagyon szeretem a 2 lépéses rutin, egy olajos, aztán vizes, mert az, ami teljesen le fogja szedni. Arról nem beszélve, hogy sokkal jobban felszívódnak utána azok a hatóanyagok, amikre költött. Szerintem egy valami hatóanyag, egy jó szérum, ami az ő problémájára van, amit ő szeretne, amire vágyik, ami tényleg nagyon sokféle lehet, egy klassz hidratáló, esetleg egy szemránckrém, de hogyha jó a szérum, még az se feltétlenül kell, de mondjuk egy szemránckrém, és szerintem egy nagyon-nagyon klassz fényvédő, ami annyira komfortos, hogy nem nyűg felkenni, hogy nem az van, hogy így el akarod odázni, vagy így szeretnéd néha elfelejteni, hanem egyszerűen kényelmes, mert akár hidratál is, jó érzés, tudsz rá sminkelni, nem csúszik le a smink róla. Szerintem nagyjából így ez, és aztán utána pedig a Beának ezek a boost cuccai, amik szerintem tényleg zseniálisak, nagyon jók. Mik a Bea boost cuccai? Igazából én azt gondolom, hogy ez a korosztály bőrminősége javításnak az egyik target. Persze végig, tehát csak innentől kezdve lehet elkezdeni. Én nagyon hiszek a kollagénindukciós eljárásokban, ezek a mikrotűs kezelések, vagy a mikrotűs kezelések rádiófrekvenciával kiegészítve. Ezek ilyen alapkezelések, amit azt gondolom, hogy bármely korosztály alkalmazhat, és a bőrnek a visszatáplálása, hidratálása, ezek az úgynevezett skin boosterező anyagok, amiket most már mindenféle verzióban alkalmazunk, illetve vannak a polinukleotidok, amit azért hozzá
hozzátennék, hogy most nagyjából naponta 5 ember jön be, hogy ő lazac spermát szeretne, azért fölhívnám a figyelmet, hogy ez nem egy újdonság, ez nagyjából egy 5-6-7 éve van, csak azóta... Ez a konkrét igény? Ez Hát a Jenner lányok, igen, nem? már a Jenner lányok Igen. most ettől lettek beautiful-ök, és akkor most naponta, és amikor azt mondom, hogy ez nem újdonság, ez nagyjából 5-6 éve alkalmazzuk, akkor mindenkinek egy kicsit úgy legörbül a szája, hogy ez mégsem, de valóban ezek az anyagok is abba az irányba, hogy a hidratációt növelik, van egy icipici ilyen gym effekt, tehát feszesítik az arcot. Én ezekben a megoldásokban és semmiképpen nem a túlzott töltésekben hiszek, hiszen ebben a korosztályban erre szükség. Nyilván vannak bizonyos esetek, amikor nagyon nagy fogyás van, amikor genetikusan olyan az arcszerkezet, akkor így lehet rajta egy picit enyhíteni, de semmiképpen nem abba az irányba mennék, hogy ilyen 10 millis hialuronsavas töltésekkel kezdjem el átszabni az arcomat. Az a tapasztalatom, hogy régen sokkal inkább benne volt mindenkinek a rutinjába az, hogy rendszeresen kozmetikushoz jár. Én jól érzékelem, hogy ez változott? Szerintem igen. Igen. Egyrészt azzal, hogy nagyon-nagyon sok mindent, hogyha valakinek még nem kell tisztítani, olyan tisztítás, ami tényleg kozmetikust igényel. Például az én bőröm nem igényli feltétlenül a kozmetikust, mert tiszta a bőröm, tudom, hogy kell tisztán tartani, nincsenek olyan pattanásaim, amivel kozmetikushoz kell fordulni, megvan a saját tök jól beállított rutinom, tudom, hogy milyen hatóanyagok kellenek, és amire nekem mellette szükségem van, az már nem a kozmetikus, hanem inkább a akihez mondjuk elmegyek egy mikrotűs kezelésre, aki mondjuk csinál egy ilyen bőr regeneráció, megújítja a bőrömet egy kicsit, vagy mondjuk a botoxomat 3-4 havonta, bár most ez már régebben volt, de például tök érdekes, hogy szerintem erről egyébként nem ciki beszélni, kb. Mindenkinek van botoxa. Itt például azt kell helyre tenni, hogy a botox az nem a töltés, mert szerintem még ebbe is van egy iszonyatos kavarodás, hogy amikor nekem nagyon sokszor szokták azt mondani, hogy túl van töltve az arcom, amit hát beadod a legjobban, hogy nem, mert nincsen, egyáltalán nincs töltve az arcom, soha nem is volt. Nekem ilyen pogácsás az arcom, és ahogy változik, ahogy öregszem, ez a rész itt fennmarad, és ez nem tűnik el, ami egyrészt szerencsés, másrészt pedig állandóan ezt kapom, de ez egyszerűen nem igaz. A botox nem ezt csinálja, a botox nem egy töltőanyag, az ugye ezt szokták mondani, már annyira feltöltette a fejét botoxsal, ez egy hülyeség, ilyen nincsen, hialuronnal lehet feltölteni, amit nem is erre használnak, meg nem is így használnak. A botox ugye ezeket a nagy ráncokat tünteti el, pont azzal, hogy ezt az állandó izommozgást megszünteti, mert én is egész nap mérges vagyok, és én azt szeretem, amikor mérges csak dobbantok. Szóval, hogy itt azért egy csomó mindenben, és ez mondjuk a kommentelőknek, meg akik nagyon szeretnek így bántalmazni online, ez azoknak egy ilyen tök jó nagy tévedése, mert ezt így lehet mondani, ezek egyszerűen nem így vannak. De ez milyen fontos lehet nálad, pláne ezzel a témával foglalkozol, és mennyire kemény, hogy ezt újra és újra akkor el kell mondani, hogy a te arcod nem... Hát, most kinek mondom el, mert most annak, akinek akinek van szabad 5 perc, hogy elmondják, hogy mi erre műtettem magam, semmi erre. Tehát egyébként nekem kevesebb beavatkozás van az arcomon, mint bárkinek, mert a botoxon kívül kb. Semmi nincsen, a bőrömre figyelünk nagyon, hogy a bőrminőségem jó legyen. Tehát, de akkor a kozmetikus neked is emiatt? Nekem nincsen, én egyáltalán nem járok kozmetikushoz, de egyáltalán. Tehát én elmegyek 3 havonta Beához, vagy 4 havonta, ő elmondja, hogy mi az, amitől szebb lesz a bőröm, de én otthon tartom a rutinomat. Én azt gondolom egyébként, hogy 2 csoportra lehet osztani. Nyilván, aki nagyon tudatosan otthon tudja ápolni, mert most már mindenféle eszköz megvan hozzá, de azért a nagy átlag populáció nem figyel erre oda. Ebben az esetben én azt szoktam mondani, és nem a Lilu esete, hogy kozmetikusra azért ettől függetlenül szükség van. Tehát én akkor tudok jól dolgozni, hogyha olyan a bőrkép, amit nem mindenki tud így megcsinálni, mint ő otthon. Ebben az esetben mindenképpen én együtt karöltve a kozmetikussal tudok egy szép arcot, vagy egy szép
bőrképet létrehozni, hiszen én egy picit mélyebb rétegben dolgozom, és ott indukálom a kollagént, ők felszínesebben, és a kettő együtt fog egy olyan hatást eredményezni, ami azt gondolom, hogy egy adott kornak megfelelő legüdébb és legjobb képet tud létrehozni. Mielőtt rákanyarodunk a perimenopauzára, egy kicsit beszéljünk a férfiakról is, mert ugye eddig csak a nőkre fókuszáltunk, de úgy tűnik, hogy azért a férfiak is nagyobb nyitottsággal vannak ma már a bőrükkel való foglalkozásra. Ez így van? Az én praxisomban azt tudom mondani, hogy így, amíg korábban, ugye én 18 évvel kezdtem el így ezzel foglalkozni, nem ma, akkor nem nagyon láttam férfiakat. Tehát, hogy nagyon hosszú ideig egyáltalán nem lépett be az ajtómon férfi. Most már azt tudom mondani, hogy a pacientúrámnak körülbelül a 20-30% férfi. Tehát, hogy megváltozott a világ, és megváltozott az igény arra, hogy ők is szeretnének egy kicsit fiatalosabban kinézni. Nyilván sokkal szűkebb range-ben, tehát hogy azért nem a teljes portfóliót végezzük el, mint mondjuk egy hölgy esetében, ez minimalizálva van, tehát sokkal kevesebb beavatkozást vesznek igénybe, de most már ők is szeretnének változtatni, és ami számomra öröm, mondjuk sokszor hozzáteszem a feleségek és barátnők pressziójára, tehát hogy azért nem egy saját igény, hogy a bőrápolási rutinjuk is kialakuljon. Tehát, hogy most már elvonszolja a családtag vagy a barátnő, és akkor rákényszeríti, hogy legyen bőrápolási rutinja, és ugyan kicsit óckodnak ettől, de most már azért rávehetőek. És hát nálunk is így van, hogy ugye mi ezt a fényvédelmet, ezt a Lilulanden, ez nekünk a fő missziónk, hogy fényvédő. Igen, ezt meg fogom számolni, hogy hányszor hangzott el, mert ez érződik, hogy fontos. Igen, és nagyon fontos. A férfiak még kevésbé nyitottak a fényvédő használatra, sőt, ők nem igazán nyitottak. Azért a férfiaknak szerintem egy kicsit olyan a helyzetük, hogy tudják, hogy kéne egy krém, és még csomóan még mindig bemennek bárhova, és levesznek egy Nivát, mert olyan ők tudják, szerintem nem vesznek le. Ők nem vesznek le, úgy elviszik igen. A polcról otthon a párjuktól. Igen, vagy ez tehát, a hogy hát, hogy kirak neki. Igen, leemelik a polcról, tehát, hogy azért ott még nagy munka van. Ez szerintem egyébként igen. Ugyanaz, hogy megint ráfűzök, hogy a nőknél, ugye nőknél is egy kellemetlen téma ez a hormonváltás, és erre mindig azt szoktam mondani, hogy nem tudom, mikor lehet, hogy én már nem érem meg, amikor majd a férfi hormonváltásról fogunk úgy beszélni, hogy azt is egy kicsit tudatosabban kellene kezelni, mert náluk is van. Amúgy pont az előző adás után érkezett is ilyen komment, hogy szuper, hogy beszéltünk a perimenopauzáról, de mi a helyzet a férfiakkal? Az egy mítosz, vagy az igaz, hogy a férfi bőr lassabban öregszik? Ez igaz, teljesen más a szerkezete, és ők abban zsírosabb valamennyi, ami azért segíti. Igen, kicsit vastagabb bőrük van. Igen. Az biztos. Igen. Ez mindenre igaz lehet. De teljesen más a szerkezete, és igen, ők szerencsére. Én azt szoktam mondani, hogy ez a természet nagyon igazságtalan, mert lassabban öregszenek, nekik még egyébként egy ősz hajszál is nagyon sármos tud lenni, valljuk be azért a nőknél nem annyira, és hát a ráncok is sármosabbá tudnak tenni egy férfit. És hát, meg ők borotválkoznak, ugye az még ott... Az is egy ilyen másik ügy, hogy azért nekik az arcukat folyamatosan borotválni kell, ami nyilván egyrésztről egyébként meg problémásabb. Tehát még még borotválunk az arcunkat, tehát az nem hiányzik. Szóval, hogy más termékeket, vagy másra kell figyelni, és ott is még mindig megvannak ezek az ilyen régi, ilyen hiedelmek, ezek, tudod, hogy ha megborotválkozott, akkor alkoholt kell rá, mindegy. Az a jó, ha csíp, mert bezárja a pórusokat, meg ezek a hülyeségek, amiről azért már lehet tudni, hogy bőven-bőven nem így van. Tehát, hogy például egy borotválkozást az gyönyörűen le lehet hozni úgy, hogy ne legyen tiszta pötty, ne legyen tiszta seb. Igen, ne irritálja semmi, hanem megnyugtassa. Szóval, hogy itt ebbe is azért így fejlődött a világ. Tudom, hogy minden bőr egyedi, de mi lenne mondjuk az alap, amit hogyha most férfiak is hallgatnak bennünket, akkor ajánlanátok nekik?
Szerintem ugyanaz. Ugyanaz, mint Tehát a teljesen hölgyeknél, ugyanaz, mint a tehát hogy nőknél. alapvetően nincs különbség. Nyilván az öregedési folyamatban van különbség. Tehát a tisztítás, hidratálás, fényvédelem. Igen, de Ez hatóanyagban a sincsen ilyen értelemben különbség. De szóval, akkor hogyha- használhatják a hogyha- párjaik. Igen, ezt akarom mondani, hogy egyrészt nem van, amit biztos. a Bea mond, hogy van különbség a férfi és a női bőr között, de abból a szempontból, hogy például férfi és női termékek, ebben nincsen. Tehát olyan nincsen, hogy férfi arcápolási termékek, mert azok általában, és ez egy ilyen marketing húzás, attól szoktak férfi termékek lenni, vagy azért szokták őket férfi terméknek hívni, mert hogy valami jó vadászszavuk Igen. van, vagy ilyen kandúr, vagy bölény, vagy cowboy, vagy nem tudom. Tehát, hogy Dohány. Igen, vagy dohány, tehát ez egy hülyeség. Eleve nyilván az illatmentes termékek mindig sokkal jobbak, bőrápolásban, hogyha lehet, akkor inkább nem ilyeneket. Kandúr. Ja, igen, de hogy ha egy férfinak problémás a bőre, akkor pont ugyanazokat a hatóanyagokat kell használnia, mint egy nőnek. Tehát ilyen értelemben nincsen férfi és női kozmetikum, hogyha úgy hirdetnek valamit, hogy ez kifejezetten férfi kozmetikum, akkor ott már mindenképpen szerintem így De azért igen. kérdőjelet esetleg igen. mögött. De a felesége vagy a párjának a kozmetikumait azért nem biztos, hogy tudja használni, mert nem biztos, hogy ugyanaz a probléma. Tehát, Igen, hogy de hogy például emiatt. igen, Igen. tehát hogy emiatt, nem pedig amiatt, hogy férfi-női Így van. kozmetikumról Így van. beszélünk. Forduljunk rá a változókorra. Na végre? Igen, elérkeztünk a legfontosabb témánkhoz. Mi az, amire el kell kezdeni odafigyelni akkor, amikor elindul a perimenopáuzás időszak, vagy egyáltalán honnan tudjuk a bőrünk alapján, hogy már ott vannak a jelek? Nem fogjuk tudni, tehát hogy ez még egy nagyon hosszú edukációs folyamat, hogy egyáltalán tudomásul vegyük, vagy tudjuk azt, hogy miben vagyunk. Nagyon sokszor nem tudjuk, tehát ezt most kezdjük el mi is tanulni itthon. Külföldön ebben jóval előrébb vannak már tudatossági szinten. Én azt gondolom, hogy ez egy teljes szemléletváltást igényel ez a korszak. Nagyon sok mindent meg kell változtatnunk, és ez lehet egy kicsit nyűgös is, de ugyanakkor azt gondolom, hogy ez egy másik, egy magasabb szintű tudatosságot igényel mindenben, a táplálkozásban, a bőrápolásban, az életmódunkban. Egy kicsit át kell alakulni, de ez nem probléma akkor, hogyha ezt minőségileg szeretnénk megélni ezt a korszakot. És ez a bőrápolásra is vonatkozik. Mit veszünk észre a bőrünkön? Nagyon sok kutatási anyag van róla. Egyébként, hogy maga az ösztrogén hiány, az ugye a koponyacsontnak az átépülését is elindítja. Ez egyébként a magának az ösztrogénnek is betudható, de az aging folyamatoknak a része is. Megváltozik az állkapocsnak a szöglete, megváltozik a bőrnek a struktúrája. Ezért van az, hogy leginkább az alsó harmadot, az arcnak az alsó harmadát érinti, vagy az mutatja meg legelőször ezeket a folyamatokat. És tulajdonképpen amit tehetünk az, hogy nagyon intenzív, kicsit korábbról elkezdeni. Azt gondolom, hogy 40 éves kortól ez nagyon fontos a kollagén indukciós kezelés. Én mindig azt szoktam mondani a pacienseimnek, hogy ez egy bankbetét, amit nem akkor fogok megérezni 40 évesen, amikor még úgy érzek, hogy minden rendben van, hanem később fogom azt észrevenni, hogy kinyílik az olló azok között, a mondjuk 50 pluszos hölgyek között, akik soha nem foglalkoztak a bőrükkel, sem tudatos bőrápolás szinten, sem kollagén indukciós szinten semmi. És nem fényvédőztek? És nem most? fényvédőztek, Tényleg, ez nagyon tényleg durván. így van. Ez tényleg így van. És hát igen, Ott mert van egy ilyen akkor... nagy váltás, ahol így egyszerűen... Hát nem, akkor mutatja meg a bőr azokat a károsodásokat leginkább. Tehát korábban is mutogatja, de ebben a korszakban, amikor már eleve a sejtszinten a ripérmechanizmusok, a javítómechanizmusok gyengülnek, plusz a genetikai hozomány felerősödik, és ekkor indulnak el tulajdonképpen a legkomolyabb bőr problémák. A foltok, a lógása, gyakorlatilag ugye ezt szokták mondani, hogy az összes, a bőr öregedésének, amit láthatunk, azok a jelei nagyjából 85%-ban ezekért a fény a felelős. Az UVA és az UVB. Tehát, hogy egyszerűen csak, ha ezt az ember tudja és végig gondolja, mert ugye a bőrnek van egy memóriája, tehát hogyha én 18 évesen is rongyosra égek hetente, meg szoláriumba járok egész 20 éves koromban végig, meg 30 évesen, akkor egyszer csak 40 évesen, 50 évesen
kollagén, extra lesz a kollagénvesztés, tiszta folt lesz a bőröm, amivel ott már nagyon nehéz mit csinálni, azzal még néha a Bea sem tud, de ez így van. Tehát, hogy ugye ezek a károsodások egymásra rakódnak, és lehet, hogy egy égés után rendbe jön a bőr, és utána ugyanolyan klassz lesz, de a bőrnek van egy ilyen memória, és ez szépen összeadódik. És a végén egyszer csak az összes napsérülés, napkárosodás, az látszani fog. Ezek a kollagénes kezelések, ezek pontosan mit takarnak? Tehát, hogy mi az, amit ajánlanál, hogy mi az a kezelés, amire érdemes ilyenkor először elmenni? Ugyanazokkal tudom elmondani, tehát a kollagén indukciós kezelések nem változnak ebben a korban. A gyakoriság, tehát az, hogy egy kicsit többször kell erre odafigyelni, mint mondjuk egy 25-35 éves korosztályban. Ez azt jelenti, hogy azért ezt általában úgy végezzük, hogy havi rendszerességgel ilyen periódusban, tehát hogy egymás utáni mondjuk 3 hónapban, utána egy kicsit pihentetem a bőrömet, és mondjuk ezt megcsináljuk egy évben legalább 2-szer, ezt a kórát. Tehát ugye ez egy lényeges szempont. A visszahidratálása a bőrnek ugyanolyan lényeges szempont. Ez lehet akár mezoterápia, lehet skin boosterező anyagoknak a bejutatása, egyénre szabva. Tehát, hogy megint csak azt tudom mondani, hogy az, ami Kardashian familiának jó, az nem biztos, hogy nekem jó lesz. Tehát ott meg kell néznem az öregedési folyamatot, meg kell nézni a bőrnek a vastagságát, meg kell nézni a kollagén-elasztin vesztességét, hogy az adott állapotában milyen, és ahhoz egy kezelési tervet beállítani. Tehát, hogy ez nem egy olyan receptúra, ami mindenkinek jó lesz. Ezért érdemes szakemberhez fordulni. Szerintem sokan attól félnek, hogy elmennek mondjuk egy szakemberhez, és akkor kijön egy olyan rendszer, ami akár anyagilag, akár bármilyen más módon nagyon megterhelő lesz. És szerintem akik most hallgatnak minket, azoknak szuper lenne átadni egy olyan kvázi kézzelfogható ütemezést erről, hogy nem tudom, hogyha belelépsz ebbe a korosztályba, 40 körül vagy, akkor nagyon jó, hogyha el tudsz jutni, nem tudom én, évente x alkalommal valamilyen regeneráló vagy kollagén indukciós kezelésre, mert befogadhatóbbá teszi, hogyha tudjuk, hogy mire kell számítanunk. Ahhoz, amit a Bea mondott már az előbb, ahhoz, hogy a Beához valaki elmenjen, ahhoz kell azért egy jó állapotú bőr. Igen. Tehát, hogy legyen a Beának miből dolgozni, mind dolgozni. Én szerintem, pláne ebben a korosztályban tényleg nagyon-nagyon fontos egy jó napi tudatos rutin, ami nyilván ott is nagy mozgástér van, de nem feltétlenül pénzkérdés. Tehát például egy nagyon-nagyon klassz retinoidos szérumot, azt már nagyon baráti áron meg lehet venni, jó minőségűt. Akár még magyar gyártóét is. Tehát vannak olyan nagyon magas minőségű 5-7-8-9 ezer forintos árkategóriában lévő retinol szérumok, vagy retinal szérumok, amit egyébként, hogyha minden nap, vagy másnap, vagy ahogy éppen az ő rutinjában ez megfelelő elkezdi használni, akkor az például egy nagyon jó szinten tartó, és egy nagyon klassz dolog. Vagy akár kiegészítve valamilyen klassz peptides szérumra, és akkor ezt a kettőt váltogatva. És hogyha van egy jó alap, ami minden egyes nap az életünk része, és amivel is tényleg reggel fel kell, és felkenni azt a fényvédőt. Ezt tudom, hogy unalmas, de így van. Akkor teljesen máshogy fog elmenni majd adott esetben a Beához, és lehet, hogy egyébként annyit spórol a napi rutinján, hogy elég lesz elmenni mondjuk 3-szor, vagy elég lesz azt mondani, hogy mondjuk őt a mély ráncai zavarnak, és akkor kéri azt a botoxot, de hogy szerintem az alap az, amit minden nap megcsinálsz. Tehát arra tud építkezni az ünnep, ami a hétköznap. Igen. Én azzal szoktam szembesülni, hogy nagyon sokáig nem foglalkozik egy páciens a bőrével, majd amikor detektálódik így a menopauza vagy premenopauza idején ez a nagy változás, ugye ezt úgy szokták megfogalmazni, hogy felkeltem, és összeesett az arcom, és egy buldog arcom lett reggelre. Tehát ez azért nem reggelre alakul ki, hanem ez egy hosszú folyamat. És azzal nincs is baj, hogy ez kialakul, nyilván ezen is lehet vitatkozni, szoktam én is olyat kapni, hogy persze, mert hogy nem tudunk megöregedni, meg ezt nem tudjuk elfogadni, én ezt is el tudom fogadni. Van egy olyan csoport, aki ezt el tudja fogadni, meg én komolyan nagyon tisztelem azt, aki ezt el tudja. Én saját magam sem tudom a koromat úgy rendesen kezelni, próbálom, de nyilván amikor azt mondom, hogy 52 éves vagyok, akkor egy kicsit, hogy úristen, én nem lehetek az, vagy nem miért ébredtem így. Ez mennyi nőbe lehet benne, ez nem? nagyon sok, ez egy folyamat. Ez egy folyamat. Férfiakban is benne van, nőkben nyilván kicsit intenzívebben, de
De ez egy folyamat, ezen mindenki át fog esni. Valaki drámaiban éli meg, valaki kevésbé. És ugye van az a csoport, aki szeretne ezen egy kicsit javítani. És nagyon sokszor azt látom, hogy el van hanyagolva, nincs rutinja, nincs megfelelő kezelése, eljön, és azt mondja, hogy ezt most azonnal oldjuk meg. És nem mossa le a sminket nem mossa egyébként, le tehát a hogy olyanokkal találkozik a Bea, amire azt gondolod, hogy mire valaki a Beához eljut, ez egy ilyen alapdolog. Tehát az, hogy a sminket azért, mert egy sminkes kisminkelt, és nagyon szép, 3 napig nem őrizgetem magamon, nem? Hát igen. Tehát, hogy tényleg. Tehát... Ilyen van? Tehát, hogy valaki 3 napig Persze. Azt. Van, és akkor, hát és ugye a másik dolog az, hogy oldjuk meg lehetőleg nagyon kevés pénzből, nagyon gyorsan, és egy kezelésből. És erre szoktam azt mondani, hogy azért ez nem lehetséges. Tehát amit én évek alatt nem fényvédőztem, szoláriumoztam, ne adja Jóisten, dohányzom, nem figyelek oda sem, én azt nem tudom megoldani. Tehát, hogy ezt tudomásul kell venni. És ezért fontos az, hogy mindennek az alapja a bőrápolás. Tehát, hogyha nekem nincs is másra pénzem, vagy nincs keretem, mert persze ez is van, tehát, hogy ezzel is tudomásul kell ezt tenni, akkor legyen egy nagyon jó rutinom. És most már van drogériás, tehát hogy most már van drogériás árkategóriában jó rutin. Az mit jelent, hogy drogériás árkategóriában jó Mondjuk rutin? azt mondom, hogy egy lemosót már szerintem 3000 forintért, 4000 forintért nagyon jó, de itt nyilván ebben van mozgástér. De nem kell 20 000 forintos lemosót venni, mert nem kell, mert nem. Tehát egy jó lemosó az egy jó szérum, tényleg egy jó fényvédő, 7-8 000 forintért, ilyen kiváló, gyönyörű, mint a víz, olyan fényvédők vannak, és egy jó hidratáló krém, szóval igazából szerintem havi szinten 20-25 000 forintból egy nagyon jó minőségű rutint össze lehet rakni. Itt az a lényeg, hogy ez minden nap legyen, és akkor egyébként meg el lehet osztani azt a pénzt, hogyha az ember nem olyan cégeknek a termékeire költ, ahol egyébként megfizették az adott világsztárt, hanem tényleg azt nézi, hogy mi a hatóanyag benne, megtanul incit olvasni, utána néz, hogy abban mi van, és magának a saját igényeire szabva vesz egy jó terméket, akkor egyébként nagyobb mozgástere lesz, szóval nem hülyeségre kell költeni, hanem jó dolgokra, meg értelmes dolgokra. Akkor arra is több marad, hogy esetleg mondjuk beiktasson egy évben 2 skin booster kezelést. Na, ezt akartam mondani, hogy alapvetően nyilván abban az esetben, ha viszont tovább megyünk, és van mit áldoznom arra, hogy tovább lépjek, akkor abban az esetben én azt szoktam mondani, hogy nagyjából egy ilyen 2-3 alkalommal egy évben elég találkozni egy esztétikai orvossal. Persze ebben még vannak ide-oda eltérések, valaki sokkal gyakrabban tudja és megteszi, normál keretek között, tehát megint csak ezt tudom mondani, hogy a természetes és a normál keretek között, és van persze, aki nem, de akkor egyszer eljön, és akkor nagyjából megpróbáljuk azt megadni a bőrének, amire szüksége van. Mi a helyzet 50-60 év fölött? Mert azért ott is talán már nagyon sok minden változik, de nagyon sok olyan nőt ismerek ebből a korosztályból, aki így keresi konkrétan, hogy na neki mit kéne pontosan csinálnia másként. Az 50-60 éves korosztálynál én még mindig azt mondom, hogy a bőr minőségjavítás megint csak az alap, a normál otthoni rutint meg kell változtatni, tehát itt már azért általában bejön egy változás. Ott már a nagyon irritatív anyagokat, például a nagyon-nagyon gyakori retinol használat, vagy retinoid használat, szerintem ez nem feltétlenül a legjobb, tehát figyelnünk kell a bőrünknek a válaszát, hiszen abban az esetben, hogyha elindult a menopauza, szárazabb lesz a bőr, irritatívabb, akkor elsősorban, amiről beszéltünk, a barrier visszaépítés, a hidratálás, és a kulcs, testre is. És a testre. Tehát, hogy a test az egy nagyon lényeges. Nekem nagyon száraz például, nagyon irritatív a bőröm. Mégis sokszor megkérdezik, hogy nekem mitől ilyen puha a bőröm. És nem akarok így oldalra mutogatni, hogy miért. Hozzáteszem, én sem voltam mindig ilyen tudatos. Lilu volt először, aki azt mondta, hogy figyelj, ezt így próbáld ki. És akkor megnéztem, és
És azóta mindig azt mondom mindenkinek, hogy próbálja ki. Szintén egy beszélgetésedben hallottam, hogy ugye neked anyukád volt az, és azt hiszem, hogy talán mindannyiunknak az életében nagyon meghatározó, hogy az anyukánktól mit hozunk így az ápolásba, és hogy volt egy olyan történet, hogy az hogy már a te gyerekeddel volt egy helyzet, ahol ő mondta, hogy mennyire jó hozzád bújni, és hogy szakolgassuk egymást, és hogy ez tényleg az egész testről szól, nem csak az arcbőrről. Hát nekem az anyukám ilyen nagyon puha a bőre, és nagyon finom, és nyilván ez egy gyereknek mindig az ősélmény, szóval, hogy az anyukája bőréhez bújni, és miután én például nagyon tudatos testápolózós vagyok, tehát én azért bocsánat, én azért folyamatosan minden este olyan tusfürdőt, nem illatos tusfürdőt használom, ugye a sajátomat, a Bodyt használom, aminek van érzékeny bőrre való, ami kifejezetten nem szárít, és már a zuhanyzás után is puha lesz a bőröm. Én utána használom most már ilyen váltásban, mert nagyon érzékeny, nagyon száraz nekem is most már a bőröm. Én egy héten mondjuk 3-szor használom a retinalt a testemre, de 4-szer használom a 15%-os urás testápolót, és tényleg mindig nagyon-nagyon puha a bőröm. És Félix az így mindig befiszkel, és az, Isten, ez jobb, mint a párna. Nyom, puha. Szóval, hogy egyébként visszatérve például a menopauzával eljön az, amikor mindig száraz lesz a lábszár, igen. Amikor ez a fehéres réteg lesz rajta, amikor húzódik, amikor vékonyodik, amikor viszket, és iszonyatosan fontos, hogy egyszerűen például ebben kell csinálni egy váltást. Tehát ezek a, nem tudom, Seychelles-szigetek, mangó, álom, tusfürdők, amiket egyébként nagyon szerettünk fiatal korunkban, és ekkora habot csinál a zuhany alatt, ezeket például el kell felejteni, mert minden, ami habzik, az szárít. Amiben illatanyag van, és nyilván ezek nem feltétlenül mindig a legtermészetesebbek, de hogyha egyébként illóolaj is még természetes, akkor is irritálhat, sokkal könnyebben irritálódik a bőr. Tehát például át kell szokni szerintem ebben a korosztályban az illatmentes, és kifejezetten ápoló, gyengéd, SLS-mentes tusfürdőkre, zuhanyzókra, a testápolókra, amik sok olyan hatóanyag van, ami ceramidok, urea, tehát ami tényleg ápol és puhít, mert szerintem az egy nagyon szenvedős dolog ez az egész nap kicsit vakarászni, és ezen például tök lehet segíteni, és ez például a menopauzával eljön. A gyerekekről mindenféleképpen szeretném, hogyha beszélnénk még egy kicsit. Hány éves korban kell elkezdeni foglalkozni a bőrápolással? Én azt gondolom, hogy úgy rutin szinten inkább a tinédzserkorra tenném, amikor én elkezdenék ezzel foglalkozni. Számomra azért nagyon megdöbbentő az, amit, és én személy szerint nem értek vele egyet, hogy most már a YouTube tele van olyan videókkal, és ezt a saját gyerekemen tapasztaltam, és nagyon-nagyon megrémültem, hogy konkrétan külföldön az egyik ilyen nagy áruházláncba oda szaladt az egyik polthoz, amit még én magam sem ismertem, ami ráadásul tele van savakkal, és elkezdte leemelni, mert hogy a YouTube-on ilyen short videóban látta a 8 éves kislánynak a napi rutinját. Tehát én hiszek a tudatos bőrápolásba, de ilyen szinten nem. Tehát, és ebbe az irányba biztos, hogy nem is terelném. Tehát az, hogyha egy gyereknek picit szárazabb a bőre, nagyon gyakran fordul el, hogy atópiás a bőrük, akkor ezt természetesen hidratálni kell és kezelni kell. De erre vannak tök jó illatmentes gyógyszertári termékek, tehát hogy a gyerekbőrápolás az van, de azt általában mondjuk a gyógyszertárból oldjuk meg, és plusz nem a fényvédő. Igen, és fényvédő, de nem napi rutin szinten. Tehát, hogy ahogy a sminkre sincs még szerintem egy ekkora gyermeknek szüksége, de nyilván a tinédzserkorban a hormonváltással ott viszont már ugyanez a protokoll, tehát a tisztítás nagyon lényeges szempont lesz, a megfelelő, bőrének megfelelő tisztítóval, a hidratálás, tehát az ő esetükben én azt gondolom, hogy ez, és a fényvédelem. Tehát én ebben állnék meg, és nem vinném tovább ebben a kategóriában. És az, hogy tisztítsa a bőrét, tehát hogy ez egy olyan, és váljon úgy a részévé, mert nagyon sokszor látom azt, hogy nagyon
nem tiszta, eltömödött pórusai vannak, miteszeres, de rajta van körülbelül 2 kiló festék azért, hogy az egységes bőrképet létrehozza. De ez nem jó megoldás. Tehát nem a sminkkel kell elfedni a bőr problémákat, hanem a bőr problémákat kezelni kell, és ha már megoldottuk, akkor lehet rá sminkelni. És szerintem a legfontosabb például a kamaszoknál, kifejezetten nyilván a lányoknál, akik sminkelnek, de a fiúknál is, tehát én a saját fiamnál is. Nekem a nagyfiam pontosan tudja, ki van rakva az a gyengéd lemosó, amivel minden este lemossa az arcát, mert edzésre megy, mert nyilván a smog, meg 1000 dolog, este szépen azzal lemossa az arcát, tudja jó, hogyha éppen kijön egy pattanás, akkor jön, anya, van egy valami, szépen kap valamilyen ilyen nagyon-nagyon enyhe, hát most ilyen kapott egy ilyen 2%-os szalicil szérumot, amit 3-4 naponta attól függ, hogy milyen állapotban van a bőre, az szépen felrakja egy hidratálót, de ő például reggel felrakja már a fényvédőt. De az, hogy mindig tiszta a bőre, az, hogy ő magának pontosan tudja, hogy 3 naponta lecseréli például a kis párnahúzatot, a párnahúzatot, mert az a higiénikus, és azzal tud igazából vigyázni arra, hogy mondjuk ne fertőződjön el, vagy ne fertőződjön felül, hogyha éppen van valami baktérium a párnán. Szerintem ez a legfontosabb, és a lányoknál is. Tanulja meg azt, hogy tiszta legyen a bőre, tanulja meg azt, hogyha száraz, akkor hidratálja. Nyilván van valami probléma, arra úgyis fog az anyukája valamilyen hatóanyagot keresni a kozmetikusnál, reggel rakja fel a fényvédőt, és szerintem szevasz, tehát ez a gyerekeknek ezek a rutinok, meg ha az alaphigiéniát és az alapgondoskodást és a bőrre vigyázást megtanítjuk nekik, nincsen más dolga egy kamasznak. Igen. Amúgy rengeteget hallani ilyen zaklatásokról, a különböző látható kamaszkori bőrproblémák miatt. Ti mennyire találkoztok ezzel a jelenséggel? Én azt gondolom, hogy nem feltétlenül csak a zaklatás, de nyilván ebben is a social médiának hatalmas szerepe van, pont a makulátlan bőr miatt. Tehát abban az esetben, hogyha egy problémás bőrről beszélünk, és ez egyébként egyáltalán nemhez kötött, mert úgy látom, hogy a fiúkat is ugyanúgy zavarja. Tehát például amikor bőrgyógyászati rendelésen van például aknés hege, vagy aknéja, akkor egy fiút ugyanúgy zavar, mint egy lányt. Mert ennek az elvárás része az, hogy makulátlan, tehát akkor vagy szép, ha makulátlan a bőröd. És ez saját maguknak és a korosztályoknak egyfajta szorongást okoz, hogy neki nem ilyen a bőre. Nyilván van nagyon sok felelősség is, mert hogyha nem ápolom, vagy amiről az előbb beszéltünk, hogy úgy próbálom az aknés bőrömet eltüntetni, hogy 8 réteg sminkkel megpróbálom elfedni, és nem kezeltetem, nem tisztítom, ne adja jó Isten, nem megyek el orvoshoz, ha már olyan szintű, hogy ott már gyógyszeresen mondjuk be kell avatkozni, akkor ott a saját personális felelősségem és a szülőnek is a felelőssége ott van. De valóban én speciál azzal nem találkoztam még, hogy gyereket ezért bántottak volna, de saját magukban egy hatalmas szorongás és alakul ki, ami utána nyilván pszichézavarokhoz is vezethet rossz esetben, tehát erre érdemes odafigyelni, és a szülőknek egy támogató, egy szupportáló szerepet eljátszani egy ilyen esetben. Bármelyik beszélgetésemben, ahol itt szóba jönnek a gyerekek, kijön az, hogy annyi hatás éri őket, teljesen mindegy, hogy a bőrükkel kapcsolatban a social médiáról, vagy önmagában az, hogy már a digitalizáció ilyen szinten benne van az életükben, vagy beszélhetünk a táplálkozás által is befolyásolt különböző neurológiai vagy pszichés problémákra, hogy egyszerűen sokkal nagyobb stressznek és szorongásnak vannak kitéve a gyerekek, és ez minden irányból jöhet, és lehet, hogy csomó szülő nem gondol arról, hogy pont a bőre miatt szorong a legjobban az a... Hát azért azt látod, szóval hogyha ott vagy a gyerekeddel, és látod, hogy problémás a bőre, hogyha látod, hogy szorong emiatt, hogy nagyon levakolja, le akarja alapozni, hogy azért ilyenkor meg egyszerűen kézen kell fogni a gyereket, a kamaszt, és elmenni egy szakemberhez, és megkérdezni, hogy mi a teendő. És ezek gyönyörűen karbantartható, kezelhető dolgok. Hogyha gyógyszer kell, vagy elmondja, hogy mi az a 2 hatóanyag, elmondja, hogy mi az, amit mostantól minden nap csináljon meg, és ezeket nagyon-nagyon szépen mederben lehet tartani. És a kamaszoknak azért ez egy ilyen fontos mondás, én mindig ezt szoktam mondani, hogy a kamaszokkal találkozom, hogy el fog múlni. Szóval tudom, hogy ez nem
igaz abban a pillanatban, de hogy elkezdjük csinálni, és el fog múlni, de például az, hogy ha nagyon problémás a bőr, nagyon pattanásos, akkor miért kell extrán fényvédőzni, hogy azok a hegek, azok a foltok ne maradjanak ott egy életen keresztül, és ez például tök fontos tudni a szülőknek is, hogy a fényvédelem az például itt is egy iszonyatosan meghatározó pontja a bőrápolásnak, mert ha az ott ég, ha kimegy a napra, beleég, és azokat a foltokat viszont már utána nem nagyon lehet visszacsinálni, úgyhogy a pattanás közben egyszer csak elmúlik, és nem lesz többet. Igyekeztünk az elmúlt kicsit több mint egy órában átfogóan minden korszakon végigmenni, nyilván órákig tudnánk még erről beszélni, viszont az alapként átjött, hogy mindenkinek ajánljátok, hogy menjen el egy szakemberhez, és hogy kezdjen el tudatosabban hozzáállni a saját bőréhez. A tudását biztos helyről szerezze, én inkább, tehát hogy tényleg az információit megbízható helyről. És ez lenne a szerezze. kérdésem, hogy egyáltalán honnan tudja bárki azt, hogy a szakember, akihez megy, az jó? Tehát, hogy miből fogom én azt tudni, hogy egy jó szakemberhez jelentkezem be, és hogy mi az az egy dolog, amiben érdemes változtatni a gondolkodásunkon annak érdekében, hogy hozzájáruljunk az egészséges bőrünk fenntartásához vagy kialakításához. Azt gondolom, hogy erre nem fogunk tudni így válaszolni, hogy ki a jó szakember, hiszen erről így elfogultság nélkül nem lehet beszélni. Mindenkinek más. Én azt gondolom, hogy a bizalom a lényeg. Tehát, hogy az nagyon fontos, hogyha elmegyek egy szakemberhez, és leülök vele beszélgetni, akkor ő meg tud engem arról győzni, hogy rá merjen bízni az én arcomat vagy bőrömet. De ugyanúgy azért hozzáteszem, a szakembernek is megvan a joga ahhoz, hogy eldöntse, hogy tud-e azzal a pácienssel együtt dolgozni, mert nagyon sok esetben, ha azt látom, hogy én elmondom neki, hogy mire van szüksége, és nem hajlandó azt tudomásolni, akkor nyilván nem fogunk tudni ezen az úton együtt menni. Tehát így én nem tudom definiálni, hogy ki feltétlenül milyen paraméterekkel rendelkezik az a szakember, aki jónak mondható. A bőrápolásban viszont én azt gondolom, hogy egy bőrterapeuta, vagy a kozmetikusom, akiben nagyon megbízom, vagy az orvos, akihez járok, kérjek tanácsot, menjek el egy bőrdiagnosztikára, ez mindennek az alapja. Most már olyan gépekkel dolgozunk, hogy tényleg mindent megmutat, a pigmentfoltokat, a mélységeket, a kollagén elasztin veszteséget. Ez nem egy fájdalmas beavatkozás, csak időt kell rászánni, és ez azt gondolom, hogy a tudatosságnak az első lépcsője. És az, hogy valóban olyan könyvekből szerezzem például a tudásomat, ami megadja a rutint, tehát hogy össze tudom azt tenni, hogy mi az, ami feltétlenül az alapján, amit nekem diagnosztizáltak, mi az, ami feltétlenül legyen a protokollomban, és ez nem 10-12 lépcsős anyag, hanem pár alappillérből már egy nagyon jó minőséget tudunk szerintem létrehozni. Én ezt gondolom. Meg ne a divatot, ne a új hullámokat, a csomagolásokat, az influencereket, a világsztárokat kövessük, hanem a saját bőrünket. Mert annál, mint hogy megmondják vadidegen emberek, hogy nekik mi volt jobb, annál tényleg sokkal kevesebb energiából el lehet menni egy szakemberre az, aki megmondja, hogy nekem mi a jó, és hogyha utána azt követem folyamatosan, és szépen felépítem, és minden egyes nap megteszem a saját bőrömnek, ami neki szüksége van, akkor utána az tényleg hosszú távon, hogy ez nem sprint, ez maraton, és nem a másét kell. És ami a Kylie Jennernek jó volt, az majdnem biztos, hogy nekem nem. Nagyon jó volt titeket hallgatni, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és innen folytatjuk. Köszönjük szépen. A nézőinknek és a hallgatóinknak pedig köszönöm a figyelmet, az Itt vagyok egy hét múlva folytatódik, addig is ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornára, és kövessetek be minket a social media felületeinken. Sziasztok! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. A Rosszman minden életterületeden ott van veled, hogy támogasson a mindennapokban és a fontos pillanatokban is. A podcast beszélgetést a Rosszman támogatta.